Megfordulunk, és a másik oldalon is elvégezzük ezeket a gyakorlatokat. Ne feledjük, csípőnk előre tolva, a testünk egyenes, nyújtott lábbal kezdjük a gyakorlatot. ...25 centit előre. Fel, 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 fel. Derékszögben fel. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Visszaemelünk 25 centit, és fel. Fel, fel, és fel. Alaphelyzetbe vissza a láb, és fel. Fel, fel, fel. Érezzük már, igen. Húz a térd, és nyújt a láb. Rúg, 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 rúg. Előre is. Rúg, rúg, rúg. Ki kell bírni. Bokát zárjuk, térdet nyitjuk. Zár, nyit, zár, nyit. Még egy kicsit. És befejeztük ezt a gyakorlatot is. Most lazítsuk ki jól külső combizmainkat. Feszítsünk ellen karunkkal, hogy jól kilazuljon a comb. Ez még jól is esik. Másik lábat is. Még egy kicsit meg is boxolhatjuk. És kész. Most oldalunkra fekszünk, könyökünkön támaszkodunk. Földön lévő lábat felhúzzuk. Másik láb testtel egy vonalban, és rúgunk fel, fel. A far és a comb külső oldalát, az úgynevezett bridge-et fogyasztjuk le ezzel a gyakorlattal. És rúg, és rúg. Most 20 centivel előre emeljük a rúgás irányát, és rúg, és rúg. Intenzíven rúg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Most a testre merőlegesen is rugunk. Előre, fel. Érezni kell az izommunkát a comb és a farizmaiban. És rúg. 2, 3, 4, 5, 6, 7 és kész. Most megfordulunk, és a másik oldalunkon is elvégezzük a gyakorlatsort. Ugyanúgy. Rúg, rúg, fel, intenzíven, rúg. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 20 centivel előbbre is rúg. Dolgozik a farizom, illetve a comb külső izma. Gyerünk! 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Most derékszögben előre emelünk, és rúg, és rúg, és rúg. Bírjuk még. Gyerünk! 3, 4, 5, 6, 7 és vége. Hanyat fekszünk, mellig húzzuk a lábakat, majd csípőfordítással nyújtjuk a comb és a farizmait. Mindkét oldalon természetesen. Egy kicsit kifújjuk magunkat, felülünk, és ezzel is megvagyunk. Az utolsó erőgyakorlat belső combizmaink feszessététele és fogyasztása érdekében történik. A comb ezen részén található a legnehezebben leadható felesleg. De mi ezzel is megpróbálkozunk. Marad az oldalfekvés, de most a talajon lévő lábat emeljük fel, fel, fel és fel.
Elég nehéz a gyakorlat, de mindenképpen meg kell, hogy csináljuk. Fel, fel, fel és fel. Hozzuk a lábat előre, így még nehezebb a gyakorlat, de hatásosabb is. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Még. Koncentráljunk az izomra. Erősek vagyunk, meg tudjuk csinálni. Másik oldal alaphelyzetből következik. Kezdjük előről a gyakorlatsort. 1, 2, 3, 4. Fel, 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 fel. 2, 3, 4, 5, 6, 7 és fel. Megint előre hozzuk a lábat, hogy nehezítsünk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fel, fel, még, fel. Bírjuk, fel, fel és fel. Még, fel. És kész! Ezt is megcsináltuk. Hanyatfekvésbe könnyöktámasszal végezzünk tárogatást. Nyit, zár, nyit, zár, nyit, zár, nyit, zár. Ez is nagyon hatásos a belső combizmaira. Koncentráljunk. Nyit, zár, nyit, zár, nyit, zár, nyit és zár. Egy, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Most feküdjünk le, tegyük tenyerünket a tarkónk alá, és nyújtott lábbal végezzük ezt a gyakorlatot. Nyit, zár, nyit, zár, nyit, zár, nyit, zár. 5, 6, 7, 8. Újra könyöktámasz, boka zár, és most csak a térdünkkel tárogatunk. Nyit, zár, nyit, zár, nyit, zár, nyit, zár. 5, 6, 7, 8. Egy, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Utoljára csináljuk. 6, 7 és 8. Elérkeztünk programunk végéhez. Utoljára pillangóülésből belső combjainkat nyújtjuk, lazítjuk. Jól kihúzzuk. Másikat is. És végre elérkeztünk a hasizomfejlesztő gyakorlatokhoz. Hát, őszintén megmondom, nekem sem a kedvenc programom ez, de hogy a hasunk szép, feszes és lapos legyen, bizony ezt kell csinálnunk. Haspréssel kezdünk, és arra ügyelünk, hogy derekunk mindvégig a talajon legyen. Ez a gyakorlat a has felső izmait dolgozza meg, de nagyon. Erőteljesen a térdünk közé boxolunk.
Ez talán egy kicsit segít. Bírnunk kell. Készüljünk fel, és keresztezzük a lábat. Ha egy oldalra végezzük a gyakorlatot, még nehezebb. Próbáljuk meg könyökünkkel érinteni a térdet. Lábcsere, másik oldalra ugyanígy dolgozunk. Egy kicsit megpihenhetünk, de már is következik a has alsó izmainak megdolgozása. Jobb lábemeléssel kezdünk. Váltott lábemelés, magasra fel. Kéz a csípő alatt. Most egy kicsit biciklizzünk, ez már egy icipicit könnyebb talán. Azt hiszem, már mindenki érzi hasizmában az elvégzett munka hatását. De azért még bírni kell egy kicsit. Ezzel végre kész vagyunk. Hasizmunk nyújtását gerinctartó izomerősítéssel kötjük össze, mely a farizom felső részét is edzi. Vigyázzunk, ne emelkedjünk túlzottan magasra. Most felemelkedünk, és kissé pupos háttal, mint a cica, jól kinyújtjuk hátizmainkat. Ezzel vége ennek a gyakorlatnak is. Talajon a lábak nyújtva, kéz a fülek mögött a tarkon, és hasprés. Nem a nyakat rángatjuk, a has felső izmával húzunk fel. Fel. 6, 7, 8. Lábakat felhúzzuk, és folytatjuk a hasprést. Derekunk szorosan a földhöz tapad. Hátat a lapockáig emeljük. Fel. Fel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Lábakat felemeljük, nehezítve a gyakorlatot, és folytatjuk a haspréseket. Gyerünk, gyerünk. Tudom, hogy már nehéz. Gyerünk. Húz, húz. 4, 5, 6, 7 és 8. Most váltott lábemeléseket végzünk ellentétes könyökérintéssel. Így a has alsó része és a ferdehasizom is dolgozik. Húz, húz. 4, 5, 6, 7 és 8.
Most átlós hasprést végzünk folyamatos jobb lábemeléssel. Nem érintjük a talajt, intenzívebbé téve így a zsírégetést. Húz, könyök térdet érint, és húz, és